Sziasztok! Ebben a videóban 25 random tényt fogtok megtudni rólam. Azért 25-öt, mert amikor régen először láttam ezt a videótipust valamilyen külföldi youtubernél, akkor ő 25-tel csinálta meg, és azóta valahogy az maradt a fejemben, hogy ez a normális, és amikor valaki 15, vagy 30, vagy 100, vagy nem tudom hányan csinálja, akkor valahogy az olyan fura, és pont ezért gondoltam arra, hogy én csak azért is összeszedek 25-öt, bár elég nehéz volt, mivel törekedtem arra, hogy ne olyan infók legyenek, hogy hány éves vagyok, hanem egy kicsit érdekesebbek, vagy izgibbek, de végül sikerült összeszednem 25 random, tök különböző információt magamról, úgyhogy lássuk. Az első, hogy utálom a piros almát, hogyha nagyon kell, akkor megeszem, de amúgy nem szoktam piros almát enni, viszont a zöld almát pedig imádom, és van, hogy naponta akár kettőt is megeszek belőle, de biztos, hogy naponta egyet mindenképp, mert egyszerűen imádom a zöld almát. A második, hogy sosem festettem a hajamat, és nem is fogom. Szóval tudom, hogy nagyon sok videóban, meg hogyha visszanéztek, akkor is kb. Mindig más a hajamnak a színe, mert most, ahogy nézem, inkább ilyen sötét szőkés, vagy nem tudom, ilyen világos barnás, valamikor tök szőke, valamikor majdnem fekete, szóval mindig a fényviszonyoktól függ, meg attól is néha, hogy milyen napon van. Szóval tényleg nagyon-nagyon változik mindig a hajamnak a színe, de nincs rajta festék. Voltam úgy, hogy már anyukám is megkérdezte, hogy amúgy befestettem a hajamat vörösre, és mondtam, hogy nem. Úgyhogy valamikor még a saját anyukám sem tudja megállapítani, hogy milyen a hajamnak a színe. De igen, szóval nem is tervezem festeni, ugyanis hogyha ugye festem, akkor elég valószínű, vagy hát elég nehezen tudnék majd visszatalálni az eredeti hajszínemhez, amit én pedig nagyon szeretek, ezért nem akarom megkockáztatni azt, hogy elveszítsem ezt a kis különleges színét. Csak közben törlöm azokat, amiket már elmondtam. Imádok futni, tudom, hogy ez meglepő tud lenni, mert általában az emberek mondjuk, hogyha szeretnek sportolni, akkor az mondjuk röpi, vagy foci, vagy kosár, vagy valami ilyesmi, vagy akár jóga, jóga az most nagyon népszerű lett, viszont én egyszerűen imádok futni, mert akkor bekapcsolom a fülhallgatóm, szóval bekapcsolom a zenét, és hangosan hallgatom egy jó fél óráig, közben elgondolkozom az élet nagy dolgain, és pont ezért, ha nem is naponta, de mondjuk olyan két naponta el szoktam menni futni egy jó fél órára. És ha már a zenehallgatásnál tartunk, a következő tény az, hogy zenehallgatás függő vagyok, de tényleg tudom, hogy a mai világban mindenki folyton a fülhallgatóját dugja be például a buszon, és akkor zenét hallgat, de én például már este, minden este zenét hallgatok, lefekvéskor, tehát alvás előtt, és nem tudok már úgy elaludni, hogy ne hallgassak zenét előtte, úgyhogy ez egy kicsit erős függőség, illetve tanulásnál, meg hát igen, amikor ugye buszon utazom, vagy besétálok, vagy bármi, szóval mindent úgy csinálok, hogy zenét hallgatok közben, és amúgy nem tudom, szerintem mégis ez nem olyan nagy baj, mert mint hogy úgy rakok mondjuk rendet a szobámba, az engem így felpörget, jó kedvem lesz tőle, szóval igen, szerintem annyira nem baj ez. A legrosszabb dolog a világon az oliva, én ki nem állhatom az olivát, de tényleg én nem tudom, hogy hogyan lehet szeretni az olivát, ez mindig is így volt, hogy utáltam az ízét, az illatát, az olívaolajat is, szóval azzal sem tudom a salátát megenni. És van, hogy apukám vesz egy konzervet teli olivával, és leül tévézni, és csak azt teszi, így ránézek, és hihetetlen, hú, nagyon, nagyon utálom. És az ital, amit nagyon utálok, az a sör. Én szerintem egyáltalán nem egy lányos ital, pedig nagyon sok lány szereti, nekem is egy csomó barátnő megissza a sört, én nagyon utálom, és hogyha fiúk isznak, persze egészségükre, de nem tudom, hogy lehet szeretni a sört is, és amúgy én nem tudok különbséget tenni a sarak között, tehát bárki mondja, hogy próbáld ki ezt meg azt a sört, én nem tudom, hogy mi a különbség, mondjuk egy búzasör, meg egy milyen sörök vannak még, azt nem tudom, de mindegy, szóval, hogy többféle sör is tudom, hogy van, és akkor így a fiúk egymás között mondjuk dicsérik, hogy hú, ez nagyon finom most, meg hogy külföldről milyen Prágában milyen sört hoztak, meg ilyenek, és én nem tudom, hogy mi a különbség, de mindegy. Az előző, az érettségiről szóló videómban elég sokan utána alatt a kommenteknél megkérdeztétek, hogy milyen nyelvvizsgám van, gondoltam, hogy mindegy tény, ezt is belerakom. Kettő nyelvvizsgám van, és a harmadiknak az eredményét éppen most várom, ugyanis van egy német emelt, vagy hát felsőfokú, német felsőfokú nyelvvizsga, egy angol közép, és spanyolból voltam most pár hete nyelvvizsgázni, és annak várom az eredményét, hát nagyon remélem, hogy meg lesz. A következő tény az az, hogy három tesóm van, és most fog születni a negyedik,
Bár mire ez a videó felkerül, már lehet, hogy meg is született, ugyanis anyukám március 25-ére van kiírva szülni. De nem tudom még, hogy mikor kerül fel ez a videó, szóval hogyha már március 25-e elmúlt, és valószínűleg elmúlt, akkor már megszületett a negyedik tesóm. Amúgy úgy van, hogy van egy húgom, Eszti, ővel már elég sok videót csináltam, vagy hát azt hiszem, hogy kettőt. Igen, kettő videót már csináltam, ő 2 évvel fiatalabb, van egy öcsém, aki 12 éves, igen. Nagyon nehéz már számon tartani, de 12 éves. Van egy húgom, Hanna, aki 2 éves, és akkor aki most születik, ő pedig Róza lesz, úgyhogy már nagyon izgatott az egész család, és hát igen, valószínű, hogy most már megszületett. A következő az egy bulizási szokásom, mégpedig az, hogy van egy rózsam, egy eszenszes, ilyen bordós rúzs, amit nem is tudom, hogy miért elneveztem, mert hogy tudom, hogy miért, csak nem tudom, hogy mikor, de elneveztem magabiztos rúzsnak. Mivel, hogyha bulizni megyek, akkor általában csak felrakom azt a számra, és valahogy így az egész minket feldobja, meg az így magabiztossá tesz egy buli helyen. Én nem tudom, nem is az, hogy hú, de mennék oda pasizni össze-vissza, szóval nem ilyen téren tesz magabiztossá, csak szimplán úgy jobban érzem magamat a bőrömben, hogyha este rajtam van az a rúzs, és azóta elterjedt így a barátnőim körében is, hogy már ők is mondják, hogy na, itt van-e a magabiztos rúzs, meg hogy hozom-e magammal, és hogy adok-e belőle, szóval igen, van egy úgynevezett magabiztos rúzsam. Következő, ha már a sminketnél tartunk, akkor én nem tudok túlsvonalat húzni tussal. Most is mondjuk ki van húzva felül a szemem, de azt szemceruzával csináltam, és mindig szemceruzával szoktam kihúzni, amikor kihúzom. Én nekem nincs is tusom, a húgomnak van, de nagyon béna vagyok. Egyszerűen nem jó a kézügyességem, és nem tudok tussal egy ilyen gyönyörű, egyenes, főleg nem cicás vonalat húzni. Szóval igen. Sajnos gerincfeldülésem van, méghozzá olyan szinten, hogy eléggé feltűnő. Néha még én is látom magam, hogy csak így ülök összegörnyedve, mármint hogy úgy látom magam, hogy a tükörben nézek, hogy összegörnyedve vagyok. Pedig ki kéne húzni magamat, és amúgy voltam már csontkovácsnál is, meg gyógytornásznál, volt, amikor kellett gyógytesire járnom, de aztán ezek így mindig elmaradtak, és most pedig csak szimplán tudom, hogy van, de nagyon nem kezdtek vele semmit, pedig lehet, hogy kéne. Na mindegy, szóval ez a helyzet a hátammal, és akkor, ha már itt tartunk, hogy mi az, ami egészségügyi problémám, akkor meg kell említeni azt, hogy mint következő tény, hogy kontaktlencsés vagyok. Erről a blogba írtam bejegyzést, de nem biztos, hogy mindannyian olvastátok. Szóval itthon mindig szemüvegben vagyok, viszont egyszerűen csak nem az, hogy szégyellem vagy ilyesmi, szimplán nem szeretem hordani úgy emberek között a szemüveget, meg zavar is, úgyhogy ezért kontaktlencse, ami nagyon megkönnyíti az életemet. De erről van egy blogbejegyzés, amit még írtam pár hete, szóval azt majd lerakom a leírásba, és akkor ott el tudjátok olvasni, hogyha érdekel ez a téma. Nagyon idegesít, hogyha valaki szürcseli a levest. Az anyukám és a húgom szokták mindig úgy enni a levest, hogy így szülcsölik. Én nem, de lehet, hogy ha én is úgy enném, akkor fel sem tűnne, viszont mindig muszáj megjegyeznem nekik, hogy légy csöndben, egyék a levest, mert nagyon-nagyon idegesít. A következő, hogy most kezdem majd a kreszt nyár elején, vagyis július környékén, ugye az érettségi után, és nagyon-nagyon várom, hogy vezethessek, már van pár barátom, akiknek megvan a jogsi, és akik már vezetnek, és már nagyon régóta vágyom erre, pedig nem vagyok egy ilyen kocsimániás, meg semmi, szintén csak maga a vezetés érdekel, úgyhogy ezt már nagyon várom, hogy elkezdjem. Utálom cofba összefogni a hajamat, hogyha suliban vagy bárhol kint vagyok. Nem tudom ennek az okát, egyszerűen csak idegesít, hogyha a hajam össze van fogva, viszont amikor hazaérek, akkor egyből az az első, amit leveszem a cipőmet, hogy felfogom a hajamat, mert itthon pedig szörnyen idegesít, hogyha így van. Nyilván most a videó miatt bontottam ki, mert utálom a videóban is, hogyha össze van fogva, viszont hú, az az érzés, ahogyan itthon vagyok, és ki van nyitva a hajam, és ugye hát azért elég hosszú a hajam, szóval elég nagy hajtömeg itt körülöttem van, nagyon, nagyon idegesít. A következő tény, hogy vegetáriánus vagyok, tehát én nem eszem húst, és ez nálunk egy családi, nem hagyomány, de egy családi döntés igazából. Az apukám ő semmilyen állati eredetű dolgot nem eszik meg, és az anyukám pedig csak szimplán húst nem eszik, és pont ezért úgy nőttünk fel igazából, hogy itthon soha nem volt, nem az, hogy soha, mert régen ettünk, de nem tudom, egy olyan 6-7 éve már nem eszünk, és ezért abban nőttem bele, hogy nincsen itthon hús, ezért nem is hiányzik, és a korábbi években még a mezzán ettem, vagy hogyha étteremben voltunk, vagy másoknál ettem, akkor meg előfordult az, hogy ettem, de amúgy soha nem volt ez, hogy annyira
kéne, szóval nem vagyok ilyen húsmániás, és aztán pedig úgy saját magam döntéséből nagyjából egy fél éve, szerintem egy olyan fél éve határoztam el, hogy ennek így nincs értelme, hogy most így eszem havonta kétszer, úgyhogy akkor inkább hagyjuk az egészet is, és akkor lemondtam a húsról. Nem akarok ebbe a témába belemenni, hogyha érdekel titeket, akkor írjátok meg, és szólhat erről egy videó, egy beszélgetés mondjuk, vagy ilyesmi. De a lényeg csak annyi, hogy általában nem baj nekem az, hogy mellettem mond valaki eszik húst. Szimplán csak azt tud nagyon idegesíteni, amikor megmondom valakinek, hogy én nem eszem húst, és visszakérdezi, hogy akkor mit eszel. És de tényleg ez már nem egyszer fordult velem elő, hogy visszakérdezi, hogy mit eszem, mit? Mindent, csak húst nem, meg olivát nem. Szóval ezt ne kérdezzétek meg tőlem, hogyha esetleg összefutnánk. Elvileg van egy hasonmásom, mégpedig Shailene Woodley, aki a Beavatottban is, meg a Csillagai Marahidában is szerepel, meg minden. Nagyon sokan írtátok már kommentekben, sőt, majdnem minden videó alatt ott van kommentben, hogy nagyon hasonlítok rá, és erről akarok egy kicsit sztorizni. Én úgy ismertem meg ezt a színésznőt, hogy az egyik barátnőm mutatta a suliban egy nagyon régi filmjét, amiben kb. 17-18 éves volt, és ott mondta, hogy úgy néz ki teljesen ez a csaj, mint én. Majd így bevágok valami képet, hogy néz ki a csajszí, szóval, hogy nem néztem azt a filmet, és tényleg nagyon-nagyon hasonlít szerintem. Most, hogy felnőtt, úgymond, ezekben a filmekben én már nem annyira látom a hasonlóságot, de azért értem, hogy miért írják annyian, meg hogy miért mondják, szóval nincsen tetoválásom, és nem is lesz, ugyanis eléggé olyan vagyok, aki nem tud leragadni egyes dolgoknál, szóval mindig kell az, hogy változtassak pár dolgot, és hamar meg is unok egyes dolgokat, szóval ezzel arra akarok kiukadni, hogy én nekem azért nem lesz soha tetkom, mert tudom, hogy megundám egy év múlva mondjuk, vagy kettő. Amikor anyukám terhes volt velem, akkor nem kérdezték meg az orvos, hogy fiú leszek-e vagy lány. Én voltam ugye az első gyerekük, és ezért arra gondoltak, hogy legyen ez egy nagy meglepetés. Viszont anyukám volt egy olyan megérzése, hogy én fiú leszek. Hát nem. Úgyhogy csak kék cuccaim voltak, amikor kicsi voltam, és egy ilyen kis kék baba voltam. Mármint, hogy a ruháim voltak kékek. És a következő tény még ez, hogy nekem két éves korom még nem volt hajam. Nem tudom, hogy miért. Anyukám sem tudta, hogy miért. És nagyon féltek, hogy kopasz maradok, de nagyjából amikor másfél-két éves lettem, akkor kezdtek nőni a kis szőke fürtjeim, de addig nem volt hajam, és pont ezért, amikor ilyen kis öreg nénik megálltak a babakocsi mellett, és ott látták a kis kék cuccaimat, meg azt, hogy nincs hajam, akkor egy bejött az, hogy milyen szép kis fiúcska. Úgyhogy hát igen, mikor pici voltam, fiú voltam. Ez nagyon félrejthető volt, nem mindegy. Nem nagyon szoktam sírni. Előfordul, hogyha valami szomorú filmet látok, vagy valami ilyesmi dolog történik, akkor nyilván tudok sírni, de amúgy a saját életem miatt nem szoktam. Inkább ez a dühös és vesértődős ember vagyok, szóval, hogyha valami rossz történik az életemben, vagy valami nem úgy sikerül, ahogyan én azt elterveztem, akkor nem az van, hogy hazamegyek és nekiállok sírni, hanem inkább mérges vagyok magamra, meg a világra, meg mindenkire. Nagyon csikis vagyok igazából mindenhol, a talpamon, kezemen, hátamon, mindenhol, és még a nyakamon is. A nyakam az egyik legdurvább része, ahol csikis vagyok, és azzal sokszor szoktak barátnőim is szórakozni, hogyha úgy van, hogyha valaki ide rakja nekem a kezét, akkor én így rá csípek a fejemmel, és akkor én, mint egy kis nyomorék, így nagyon viccesen nézek ki. Na mindegy, ne próbáljátok ki, szóval, hogyha egy buszon utaznék valakivel, vagy villamosan, akkor létszik, nem úgy gyertek oda, hogy szia Lina, és így oda rakjátok a kezeteket. Szóval igen, nagyon-nagyon csikis vagyok. Nagyon idegesít, hogyha valaki lassú. Én valahogy ilyen gyors ember vagyok, mindent szeretek gyorsan elintézni, gyorsan is beszélek, és mindent inkább így kapkodva megcsinálok. Nem az, hogy hanyagul kapkodva, hanem csak szimplán mondjuk a tesi öltözőben elég gyorsan felöltözöm, hogy jó, menjünk, pörögjünk tovább innen. És aztán vannak barátaim, akik pedig eléggé lassúak, de nem csak ez a tesis példa, hanem itthon is, vagy bármikor, hogyha egyszerűen valaki lassan készülődik el, az nagyon idegesít. Én kb. 7 évet zongoráztam, amikor kicsi voltam, mármint úgy kisebb, hogy 6-tól 13 éves kora még talán, vagy 7-től 14, valahogy így. Úgy kezdődött, hogy a szüleim beirattak szolfézsre és zongorára azért, hogy művelt legyek, vagy nem is tudom miért. Az volt a baj, hogy nem volt időm már a suli mellett. Mondjuk a húgomon látom, hogy ő leül zongorázni még a mai napig is, és csak úgy játszik egy darabot, ez így rendben van, de bennem miután tudtam, hogy ez nem életcélom, hogy ebből bármi is legyen, ezért úgy döntöttem, hogy erre felesleges időt szánom. Hát mindegy, nem tudom, így utólag lehet, hogy majd párszor leülök még a zongorához, nem az, hogy már nem tudok rajta játszani semmit, egyszerűen csak ez így most kimaradt az életemből, és nem nagyon hiszem, hogy visszatérne. És végül az utolsó tény, az egy kisebb történet lesz,
mégpedig az, hogy amikor engem a videózás miatt először felismertek az utcán, akkor az pont aznap volt, amikor betöltöttem a 16. életévemet, még tavaly volt ez, és ez egy tök érdekes történet, úgyhogy gondoltam, hogy akkor így zárásként ezt még végigmesélem. Július 3-án van a szülinapom, és akkor az előtte lévő nap 2-án voltunk pár barátommal egy budapesti kocsmában, de nem is a szülinapom miatt, hanem csak úgy összeültünk aznap este, és aztán mindannyian hazamentünk, és másnap a szülinapom miatt mentem be, hogy találkozzam pár barátnőmmel, és akkor így együtt megünnepeljük. És viszont a barátnőm a töltőjét azt előző este ott hagyta ebben a kocsmában. És akkor ugye nappal én mentem be, és mondtam, hogy jó, nekem múltba esik, akkor beugrom az ő töltőjéért, és akkor így betértem vissza abba az esti kocsmába. Letottam a telom. Ott volt maga a tulajdonos, aki egy nagyon jó fejepuka egyébként. Nem azt, hogy ismerem, csak hát úgy ismerem, hogy tudom a nevét, meg tudom, hogy mindenkivel nagyon közvetlen, és akkor bementem, elkezdtem a töltőt, közben pedig ott volt még bent egy lány, aki azt hiszem, hogy takarított, vagy talán babysitterkedik a kocsma tulajdonosnak a gyerekeire szokott vigyázni, szóval ott volt ez a korombeli csajszi, meg a tulajdonos, és megkaptam a töltőt, és mondtam, hogy jó, köszi, akkor már fordultam is meg, és akkor utána szólt a csajszi, hogy te nem videózol, és akkor nagyon meglepett, és mondtam, hogy de, és mondta, hogy a hajamról ismert meg egyébként, ugyanúgy ilyen színű, hosszú hajam volt, és akkor gondolom emiatt, és mondta, hogy ja, hát akkor tudja, hogy ki vagyok, és hogy nagyon szereti a videóinkat, meg minden, és nagyon fura érzés volt, mert nagyon meglepő volt, bár ez még mai napig is az, amikor valaki csak úgy odajön az utcán, és az volt, hogy egyben a kocsma tulajdonos pedig ugye ilyen poénosan elkezdte, hogy mi ezek, milyen videók, és hogy hova töltöm fel, mondtam, hogy hát YouTube-ra, egy barátnőmet közös csatorna, és akkor elkezdi, hogy ezek a vetkőzős videók, vagy miért nézik ennyien, és akkor mondtam, hogy nem, hát mindenféle ilyen főzőcskézés, meg DIY, meg ilyenek szoktak lenni, és akkor ott eldumáltunk egy ilyen 10 percig, és aztán a kocsmának a vezetője megkérdezte, hogy hát akkor te hány éves vagy, és mondtam, hogy hát pont lettem 16, és mondta, hogy hát akkor ezt meg kell ünnepelni, akkor ő meghív egy koktélra, és akkor a délután 3-kor jó, alkoholmentes volt, de akkor is nagyon aranyos volt tőle, és csak úgy meghívott egy koktélra, és ott akkor iszogattunk a 3-on, aztán tovább mentem találkozni a barátnőimmel. Úgyhogy ennyi volt ez a történet, és akkor így tökre megmaradt bennem, hogy pont ilyen kis különleges volt az első alkalom. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó és ezek a random dolgok, hogyha szeretnétek Pannitól is ilyen videót, vagyis róla is random 25 dolgot megismerni, akkor kérlek, lájkoljátok ezt a videót. Ezen kívül még fontos azt elmondani, hogy a blogunknak a linkje megváltozott, szóval, hogyha rámennétek a blogunkra, és kiírná, hogy a blog nem létezik, akkor az azért van, mert egy új linkje van, szóval maga a blog, meg az összes bejegyzés megmaradt, meg minden, csak szimplán megváltoztattuk www.linaxxpanni.blogspot.com-ra, mert hogy ugye benne legyen a nevünk, úgymond a blog címében, szóval a leírásban ugyanúgy megtaláljátok a blognak a linkjét is, és akkor könnyen oda tudtok lépni hozzá. És köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, mint mondtam, remélem, hogy tetszett nektek, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!